hagytak partikat, ismét bajba van John Folladi, most tényleg bajba van. Igen, nagy a különbség. Ez nagy különbség, ez egy 135 háromszoros, sőt, Bizony. több mint háromszoros Tényleg különbség. sokat kihagytak akkor. És John Folladi, aki mondtad 62 éves, fárad. Tényleg Már csak csak 40. a headszabban volt 25 leosztás. Igen. Képzeld el, amíg eljutottak ide. Hát ez legalább 125 leosztás már. Igen, igen. Úgyhogy ez a 62 éves ember lassan nem tudja, hogy Londonban játsszák vagy Liverpoolba. De abban sem biztos, hogy Angliát tudja. Aha. De hogy milyen lapja van, azt mi tudjuk-e? Igen. Most már tudjuk, mert milyen lapja van jó. Jó, Kubi 10-es. De pikbe, egy színbe. Bizony. És ez még hoz valamit a konyára. Rész. 40 000 még. Úgy susogott a hölgy, mint én szoktam, de hogy miért, ezt nem tudom. zavarni őket. De minket zavar, hogy nem mondja meg. De azt megmondja, hogy a 8-as, 9-es az előbb ugyanezek a lapok igen. voltak. Ugyanezek a lapok voltak. Call! Elfogadom. És jöjjön a flop, csak nehogy megint egy sor jöjjön föl, mert akkor itt kőkövön nem marad. Na. Mit mond a flop? Királydáma, na ez. Hoppá, 3 pik jött, és Folladinak már flassa van. Most kellene csekkolni, édes, kedves Folladi egyet. Vagy, ha hívnak, csekkolj, kérlek csekkolj, könyörgök csekkolj. Hát még lehet, képzeld el, hogy egy Ásza Royal flassa lehet. Istenem, mert nem fogunk megtudni semmit, ha ezt megcsinálja. Kérlek, könyörögve kérlek, vagy nagyon picit, olyan 10 000-eset. Így, kicsit, icipicit, ne sokat, uram. Jaj, de sajnálom, mert ez nagyon sok. Amit oda készített, az rémestően sok. Csak jó van, Johnny, a testvérem lettél. Royal Flush! Na, ilyet az életemben soha ilyet nem láttam. Soha. Klárika, nem kell a 74 000-et megvárnod. Itt a Royal Flush! Istenem! Ilyen nincs. Ilyen nincs. Könyörögve kérem. Ilyet még nem láttunk, hogy mi? csak add meg! Könyörögve kérem, na! Csak add meg! Add! Hát ez őrület. Ne csináld ezt, 4 éve közvetítünk, még ilyet sose láttam, Klárika. Add meg, kérlek, az előbb már olyan aranyos voltál. Hány évente